Sziasztok! Sokszor, sok videómban beszéltem már a megfelelő munkaruházat, illetve a munkavédelmi felszerelések fontosságáról. Különösen igaz ez a hegesztésre, ahol akár 1000 foknál melegebb, olvadt fémcseppek fröcsögnek szerteszét, amik akár súlyos égési sérüléseket is tudnak okozni. Ezért igazából hegesztés során a teljes megfelelő ruházat, tehát hosszú pamut nadrág, zárt bőrcipő, pajzs, mindkét oldalán teljesen bőr hegesztőkesztyű viselése nagyon fontos, de ami még különösen fontos, az a felső testnek a védelme. Erre igazából a legmegfelelőbb egy hegesztő bőrkabát, mert ez a vastag marhabőr az, itt egyébként nem tudom mennyire látszik a felvételen, hogy elég sok ilyen égett pötty van rajta. Ez különösen akkor fontos egy bőrkabát viselése, amikor fej fölötti hegesztést végez az ember, és így közvetlenül lefelé zuhog rá ez az olvadt cunder. De igazából mindenképpen, vagy minden szituációban a legkomolyabb védelmet egy bőrkabát nyújtja, de az a helyzet, hogy van olyan évszak, van olyan időjárási viszony, amilyen pont most van egyébként 2025. július 4-én 39 fok, amikor egyszerűen a bőrkabát már annyira meleg, hogy nem lehet elviselni. Nyilván az sem biztonságos, amikor annyira meleged van egy 39 fokba, egy vastag bőrkabátba, hogy már az veszélyezteti az embernek a megfelelő ítélőképességét, amikor tényleg meg akar dögleni a hőségtől. Tehát van az a szituáció, amikor egy bőrkabát már túl meleg, de ennek ellenére mégis valamivel meg kellene védeni a felső testünket is a hegesztés során. Ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy mi az, amit ilyen esetben viselni lehet. Tartsatok velem ma is! Hegesztés munka kemény, egy nap a műhely mély. Racka jön segíteni, nem csak a füstöt figyel. Nos, erre a célra vannak a munkaruházati boltokban mutatom, hol van, az ilyen FR jelölésű munkaruhák, ez angolul a flame resistant, tehát lángálló ruházatnak a jelölése, amelyik ruhán ilyen jelölést találsz, az megfelel erre a célra. Nyilván ez nem csak a hegesztésnél lehet fontos, hogy egy ruha ne gyulladjon ki, illetve ne eressze át magán keresztül a rá cseppenő vagy rá fröccsenő forró fémcseppet, hanem például egy sarokcsiszolóval való dolgozásnál is, amikor esetleg az ember ugye maga felé rávág a szikra. Nekem volt már olyan, nem is egyszer, hogy a nem megfelelő anyagú ing, amit viseltem, az így átlyukadt, sőt olyan is volt, hogy egyenesen lángra lobbant. Hát ez nagyon nem vicces, mert ugye nem csak az tud problémát okozni a hegesztés során, vagy egy sarokcsiszolóval való dolgozás során, hogy a szétfröcsögő fémcsepp átég magán a ruhán, és az utána beleég a bőrödbe, hanem az is elég komoly problémát tud okozni, hogyha ugyan van annyi eszed, hogy ne egy rövidujjúba, vagy trikóba, vagy akár félmeztelenül hegesz, mert az tényleg az agyrémén, azt nem is értem, hogy az valakinek hogy jut eszébe, hanem mondjuk már felveszel valami hosszú ujjút, de olyan anyagút, ami nem lángáló, hanem valami műszálas vagy kevert szálas anyagból van, és az esetleg kigyullad, és nem is veszed észre egyből, mert rajtad van a fejpajzs, és csinálod a dolgodat csak akkor, amikor már esetleg felcsapnak a lángok, az megint csak nem egy vicces dolog, tehát mindenképpen olyan anyagú védőruházatot kell viselni a hegesztés meg a sarokcsiszolóval vágás során is, ami nem gyullad ki, és nem ég rajta keresztül a hegesztés során szétfröcsögő fémcseppek. Ezt az ilyen flame resistant jelzésű ruhák tudják. Ez tulajdonképpen a leghagyományosabb anyagból van, ez csak hát igazából már pont ezt a leghagyományosabb anyagú ruhákat lehet a legnehezebben beszerezni. Ez a tiszta pamut, 100%-os pamut, és ráadásul nem vékony, hanem egy ilyen viszonylag vastagabb, viszonylag erősebb anyagú ez az ing. Ez egyébként a Vevortól származik, mert náluk is kapható ilyen, de egyébként a bármelyik jobb munkaruházati boltban tudsz lángáló ruházatot
venni. Nyilván a nadrágnál is fontos, hogy ilyen anyagú legyen. Nekem is van olyan pamut nadrágom, amit a hegesztés során szoktam viselni, de talán a felső ruházat a legfontosabb, mert például, hogyha itt állok a hegesztő asztalnál is, és itt hegesztek, akkor azért a nadrág, ugye az asztal alatt van, az sokkal kevésbé van kitéve a fröcsögésnek, sokkal inkább az ember felsőteste, meg leginkább a karjai, ugye ameddig elér a kesztyű, a fölött vannak kitéve, tehát talán a felső ruházat a legfontosabb, szóval igazából mindegyik jobb munkaruházati boltban lehet kapni ilyen lángáló ingeket. Ez a Vevortól jött, ez egyébként ilyen viszonylag jó árban van, ez egy kicsivel több mint 10 000 forint, ez alatt nem nagyon lehet kapni a munkaruházati boltokban ilyet, inkább ennél több, ilyen 14-20 000 forint között vannak az ilyen ingek. Most ebben a videóban ezt fogom megmutatni, hogy ez milyen is. Fémek összeolvadnak, szikrák az égre szállnak, racka rázza ritmusát, műhelyben szólj a barát. Racka and roll, füstben születik, racka and roll, te légy a 7. Na, gyorsan felvettem, hát ilyen, ez egy normál, viszonylag szűkebb fazonú, nem nagyon bő fazonú ing, ez én 178 centi magas vagyok, ez egy M-es méret. Nekem ez pont jó, nem tudom mennyire látszik a felvételen, várj egy kicsit, nagyítok a képkivágáson, hogy viszonylag hosszú az alja, tehát az általában a normál ingekhez képest, még jobban, így a normál ingekhez képest hosszabb, jobban leér a dereka, de igazából ez nem különösebben baj, sőt ez direkt jó, hiszen ugye akkor lentebbig véd. Az ujja ilyen normál hosszúságú, ahogy mondtam, ezt sajnos a videón nem tudom átadni, de ilyen viszonylag merevebb, vastagabb az anyaga, de hát nyilván ez kell ahhoz, hogy el tudja látni a védelmi funkcióját, és nem gombjai vannak, hanem ilyen fém kapcsai, ami szerintem azért jobb. Igazából ezt egyébként felvenni meg levenni is könnyebb. Talán a fém kapcsokat ugye gyorsabban lehet kibe, mint a gombokat. Meg olyan szempontból is jobb, hogy általában ugye a gombok műanyagból szoktak lenni, tehát az megint csak ugye nem egy tűzálló dolog. Ezek a fém kapcsok viszont teljesen. Úgyhogy, na, hát ennyi. 100% pamut. Kínában készül, de hát igazából manapság már a ruhák közül is nagyon sok, vagy Pakisztánba, vagy Indonéziába, vagy ilyesmi. Ez igazából teljesen mindegy. Az a lényeg, hogy milyen minőséget vár el a megrendelő, és ez mindenhol, mindjárt megmutatom közelről a varrásait is teljesen egyenesek, teljesen szépek, minden normálisan van megcsinálva, jó az anyaga is. Na hát ennyi erről, nagyon sokkal többet nem tudok mondani, soha nem elég hangsúlyozni a munkavédelmi felszerelések fontosságát, mert a sokkal egyszerűbb megelőzni a bajt, mint utána azon bánkodni, hogy miért nem viseltél megfelelő ruhát és miért égetted össze magad. Ez az ing például erre a célra megfelelő, olyankor, amikor nem lehet elviselni a hőségtől a bőrkabátot, vagy egyébként, hogyha nincs rá pénzed, hiszen ez azért olyan szempontból is előnyösebb, hogy azért egy ilyen munkavédelmi ing a maga 10-12 000 forintos árával is jóval olcsóbb, mint egy jó minőségű bőrkabát, tehát hogyha arra nincs pénzed, akkor legalább egy ilyen tiszta pamut inget érdemes beszerezni és azt viselni, mert az egészség mindennél fontosabb, meg egyébként nem tudom, hogy észrevette, de már a videón elején a szemfülesek kiszúrhatták, hogy ha már fém megmunkálásról beszélünk, akkor került ide egy ilyen fémvágó szalagfűrész is. Eddig már én nagyon sok mindennel dolgoztam, van ilyen nagy korongos gyorsdarabolóm, van plazmavágóm, van sarokcsiszolóm, amivel fémeket szoktam vágni, de szalagfűrész eddig nem volt, most már az is lett. Egy következő
videóban ezt is meg fogjuk nézni, meg fogom nektek is mutatni, hogy mit tud, ez is a Vevorról jött. Hogyha ez is érdekel, akkor tartsatok velem legközelebb is, ha még nem vagy feliratkozva, érdemes feliratkozni, mert akkor arról sem maradsz le, kérek a videó alatt egy lájkot, hogyha ez a videó hasznos volt a számodra, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Szerszámok csengenek egyre, Racka rakja, visz előre. Racka and roll, füst felszületik. Racka and roll, te légy a 7.